A kő marad Pistának. Teljesen véletlenül fordultunk le az útról. Már két napja tartottunk Szeben felé, vásárhely után egy molkúton, a kasszás vidáman hajolt felém. Átutazóban? Hazafelé? Itt drágaság van? Nálatok fele annyi a benzin? Csirkefearhát, olaj, liszt, olcsó odahaza, de sok lesz a maszkára megint. Sóhajtom, elmélázva a Kárpátokat nézve. Mélyet szívuk Merseország szellőjébe. Én úgy hívom Erdélyországot, értsed, hogy mindenkinek kell ez a föld, és mégse. Mégse tudja senki sem megtartani. A kőrös, az olt, a szamos, a maros türelmesen csiszolja a köveit. Hordalékuk máig szárad, Trianon. Szóval a kutasnak mesélem a lasszót, Szebeni lasszónak nevezem utam, Várad, Csucsa, Királyhágó, Kolozsvár, Vásárhely, Hermannstadt. A szemek városában időzünk a legtöbbet. Segesváron madártól hult elém az útra. Lassan egyensúlyoztunk a macskaköveken, fiamat a kis buszsofőre románul tanította. Itt már csak két emléktábla őrzi 49 emlékét. Azt mondják, Petőfi meg sem halt. Nem tudom, tényleg nem tudom miért, mintha ő dobta volna elém ezt a tollat, szóval a kutas azt mondta, Szovátára, Parajdra menjetek. Szép vidék és sok ott a magyar. Van tó, fenyő, táj, ember rengeteg. Lefordulok ezért az útról, letekerem az ablakot, szól a zene, rigók és fecskék szállnak a hargitáról. Egy órája hagytuk el Pörgümürest. Kibédem feleségem felkiált. Kibéd! Balázs, te tudtad ezt? Ezernyi emlékét őrző család a kutas képében hazaszeretett. A gerendásban faltuk a lilahagymát, cipóban illatozott a fuszújka leves, kisfiam rágta a rántott húsát, feleségem a hófehér templom toronyra tekintett. A föl-földobott kő, ez a parányi élet, nagy család földjére hullott mostan. Nincs más, tényleg nincs más, csak a szeretet. A zengő érceket látom talpam alatt. Harangzúg. Mindenkiért kongtán, székely magyar, szász német román, pengő cimbalmok zúgják halkan. A kövek maradnak, el nem hordják.